Ebben a videóban a manónak a testét fogjuk elkészíteni. Nagyon egyszerű, nagyon könnyű, itt is csak sima rövid pálcákat használunk. Először szaporítunk, aztán fogyasztunk, és szerintem nagyon-nagyon könnyen, egyszerűen elkészíthető ez az egész manóka. Hogyha úgy gondolod, hogy tetszik, és szeretnéd ezt is megcsinálni, akkor gyere és tarts velem! Akkor kezdjünk is hozzá. Amire biztos, hogy szükségünk lesz, az a két fonál, amit eddig is használtunk, és egy horgolótű, ez maradt ugyanaz, csak másik színre váltottam, és ami még nagyon fontos, tömőanyag, de természetesen azt most ide nem raktam, gondolom mindenki tudja, hogy milyen a tömőanyag, abból kelleni fog, viszont abból jócskán, mert hogy ez egy nagyobb testrész lesz, és ahhoz azért bőségesen kelleni fog. Varázsgyűrűvel fogunk indítani, a varázsgyűrűnkbe pedig 6 darab rövid pálcát fogunk készíteni, ez a kezdeti szál, és ezek után ugye kiszedem a varázsgyűrűnek az egyik felét, és utána jön még 5 darab rövid pálca. A szaporítás elég sokáig fog menni. 1, 2, 3, 4 és 5. És mutatni fogok egy trükköt, hogy hogyan lehet azt megoldani, hogy a folyamatos szaporításnál ne alakuljon ki egy hatszögünk. Mert ugye az, hogy mindig egy oldalra szaporítunk, ez egy idő után azt eredményezni, hogy egy hatszög alakulna ki. De itt most megmutatom, hogy nem fog kialakulni. Szóval ezt a kettőt összehorgolom, ez az első sorom, és én most ezt a szálat vezetőszálnak fogom használni, ami azt jelenti, hogy ide berakom, és ezzel fogom jelezni magamnak azt, hogy itt kapcsoltam össze az elejét a hátuljával. És itt most rögtön jön egy dupla rövid pálca, mert hogy ebbe a sorban, ez a második sor, 12 darab rövid pálcánk lesz, és az azt jelenti, hogy minden egyes szembe 2 darab rövid pálcát fogok készíteni. Szóval összekapcsolás után rögtön az első láncszembe dupla rövid pálca. A mellette lévőbe úgy szintén dupla rövid pálca, megint dupla rövid pálca, ismét dupla rövid pálca, ismét egy dupla rövid pálca, és végül az utolsó láncszembe, ahol összekapcsoltam, ezt ide le tudom szorítani, és ide ismét egy rövid pálcát fogok, dupla rövid pálcát fogok készíteni, és ezután fogom a jelölőmet, ide belecsúsztatom a tűmet, ráhurkolok a jelölőre, és áthúzom a túloldalra, hogy tudjam, hogy a következő sornál ez volt az utolsó láncszemem, és itt kell, hogy befejezzem a kört. Ez volt a második kör, ennek a körnek a végén 12 darab rövid pálca kellett, hogy legyen. A következő sor, az már a harmadik sorunk lesz, minden második szembe duplát fogunk készíteni, szóval jön egy szimpla rövid pálca, egy, és mellé egy dupla. A végére dupla rövid pálcával kell, hogy befejezzük, és összesen 18 darab rövid pálcánk lesz. Egy szimpla, egy dupla. Egy szimpla, egy dupla. Egy szimpla, egy dupla. Egy szimpla, és egy dupla. A jelölőn mutatja, hogy az utolsó két sorhoz értem. Itt láthatjátok. Ezért egy szimpla és egy dupla. Oké. Most pedig fogom a jelölőmet, ismét áthúzom egyik irányból a másikba, majd jönni fog a negyedik sor. Most ugye a harmadik sort a végéhez értünk, 18 darab rövid pálcának kell lennie. Most ebben a sorban mindig 6 szemmel fog növekedni a rövid pálcánknak a szeme.
Szóval most jöjjön a negyedik sor, ebben 24 darab rövid pálcát fogunk készíteni. Az előző sorban ugye minden második szembe raktunk duplát, most minden harmadik láncszembe vagy rövid pálca tetejébe fogunk dupla rövid pálcát készíteni. Ami azt jelenti, hogy az elsőbe szimpla, a másodikba is szimpla, és a harmadikba pedig dupla rövid pálcát fogunk készíteni. Majd ugyanígy folytatjuk tovább. Ezt 6-szor fogjuk megismételni. Egy szimpla, és egy dupla. És megint egy szimpla, és egy dupla. Megint egy szimpla, és egy dupla. Most megyünk tovább, megint szimpla. A legvégére egy duplának kell lennie. Egy dupla. És 2 darab szimpla megint. 1, 2, és a legvégére egy dupla. Így. Ez volt az 1, 2, 3 negyedik sorunk. A negyedik sor végére 24 darab rövid pálcánknak kell lennie. És mint láthatjátok, a körünk elkezdett felvenni egy hatszög alakot. Ezért erre van egy nagyon jó megoldás. Először is a jelölőmet átteszem, hogy tudjam, hogy most jön az 5. sorom. Az 5. sorban úgy szintén 6 darab szemmel fogunk bővülni, ami azt jelenti, hogy 24 darab rövid pálca helyett most 30 darab rövid pálcánk lesz a végére. Ezt úgy tudjuk kiküszöbölni, hogy ne legyen hatszög. Egy darab láncszemet, rövid pálcát készítek a következő láncszembe, és a mellette lévőbe azonnal egy duplát. Így ezzel elcsúsztatom az egésznek a menetét, és vissza fogom tudni állítani a kör alakot. Innentől kezdve már 3 darab rövid pálcát fogunk készíteni. És jön egy dupla. Megint 3 darab rövid pálca. 1, 2, 3, és jön egy dupla. És így megyünk tovább egészen a végéig, és amikor a végére érünk, akkor pedig már nincs szaporítás most a legvégén, mivel hogy előrébb hoztuk az egészet. Mindjárt mutatom azt is, megint 3 darab rövid pálca, 1, 2, 3, és egy dupla. Egy, 2, 3, nézzétek csak, ide értem a végére, egy dupla, és emlékeztek, úgy kezdtük, hogy egy darab rövid pálca, ami azt jelenti, hogy a 3 darab rövid pálcánkból egyet leminuszoltunk, mert azzal kezdtük. Ezért ide a végére még maradt nekünk 2 darab rövid pálca, és így fejeződik be a kör. Lényegében azt csináltuk, hogy ezt a szaporítás részt, ezt eltoltuk az egyik irányba, és így vissza tudtuk állítani a kört az eredeti állapotába. Most visszarakom a jelölőt. Ez volt 1, 2, 3, 4, 5. sorunk, 5x6, az pedig 30 darab rövid pálcánk. Most jön a 6. sor. És úgy szintén szaporítunk, megint 6 szemmel, 36 darab rövid pálcát fogunk készíteni, és az előbb 3 láncszem, vagy 3 rövid pálca dupla volt, most pedig toljuk tovább 4 rövid pálca duplára. 1, 2, 3, 4 rövid pálca, és egy dupla. Mert most ugye visszaállunk megint az eredeti helyre, mert ha megint ott kezdünk el szaporítani, ahol az előző sorba,
akkor úgy szintén ugyanazt fogjuk elérni, hogy ugyanúgy egy hatszöget fogunk kialakítani, ezért egyik sorban tolunk, a másik sorban visszaállunk, tolunk, visszaállunk. 4 darab rövid pálcával folytatjuk, és egy duplával. 1, 2, 3, 4, és egy dupla. Hogy hogyan fogjuk tudni, ha belezavarodunk a sorba, hogy hány szemet is kell horgolnunk, azt is megmutatom nektek, hogy én hogy szoktam ennek mindig utána járni. Megszámolom, hogy hányadik sorba is vagyok. 1, 2, 3, 4, 5. A 6. sorba vagyok. Akkor hogy is van? Ebbe volt 6 rövid pálca. Ebbe volt minden szemben dupla, akkor az mondjuk még a 0. része, ez már az első része, mert hogy egy dupla, egy rövid pálca, aztán ez a második része, 2 dupla, egy rövid pálca, ez a harmadik része, 3 dupla, egy rövid pálca, szóval mindig úgy kell számolni, hogy 1, 2, 3, 4, 5, 6, abból levonsz 2-t, mert ezek itt nem érvényesek, mert ugye most ezt nem szeretném végigmenni mindegyiken mindig, hogy úristen, most akkor a hányadiknál is járok, hanem egyszerűen leszámolod, és -2-t kell levenni, annyi láncszem jön, és plusz a dupla. Vagyis akkor nekünk most, ha ezt a 2-t nem nézzük, akkor 1, 2, 3, 4, 4 rövid pálcánk van, és egy dupla. 1, 2, 3, 4, és egy dupla. És mivel hosszadalmas innentől kezdve a sor, ezért úgy fogom csinálni, hogy elkészítem mindig az első szakaszt, utána pedig visszajövök, hogyha végeztem a teljes körrel. Végére értem a sornak, most jöhet a következő sorunk. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Most jön a 7. sorunk. Hogy is számoltuk ki? 2-t kihagyunk, és felfelé megyünk 4-et. 1, 2, 3, 4. Most jön az 5., ami azt jelenti, hogy 5 szemet megyünk előre, 1-et pedig duplázunk. 1, 2, 3, 4, 5, és egy dupla. És megint 5, 1, 2, 3, 4, 5, és egy dupla. És megint megyünk körbe teljesen, amíg a sor végéhez nem érünk, és ugye következő sornál majd megint csúsztatunk egyet. Végére értem a sornak, és ugye átraktam a jelölőt, az utolsó szemben duplát tettünk. Most tolni fogjuk a sort, mert már megint hatszögben kezd kialakulni. 3 darab láncszemmel fog kezdeni. 1, 2, 3, és ide fog jönni egy dupla. És innentől kezdve pedig 6 rövid pálca, és egy dupla, a végére pedig 3 darab rövid pálcával zárunk. Végére értem a sornak, ugye 6 darab rövid pálcánk volt, és egy dupla, és most megyünk tovább, úgy szintén szaporítani fogunk, hogy most 7 darab rövid pálcát fogunk készíteni, egy darab duplát, és most marad a normális kör, mert hogy visszaálltunk a normál kör formájába, szóval 7 darab rövid pálca, 3, 4, 5, 6, 7, és egy dupla, és megint 7 darab és dupla, 7 darab és dupla, egészen a végéig, az utolsó szembe pedig duplát fogunk tenni. Jó, most végéhez értünk a sornak, és most, hogy ne tudjon megint kialakulni a hatos, ezért most megint csúsztatunk. Most ugye az előző körben 7 darab rövid pálca volt, egy dupla, és most pedig 8 darab rövid pálca és egy dupla, de amit elhagytam, hogy minden sor végén elmondjam nektek, hogy melyik sorban hány darab rövid pálcánknak kell lenni.
Szóval az első sorban 6 darab, a másodikban 12, harmadikban 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54, és most jön a 60, vagyis a 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, a 10. sorban összesen 60 darab rövid pálcánknak kell lennie. Szóval most úgy fogunk szaporítani, hogy minden, már nem csak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, és 8 darab rövid pálcánként. Szóval 4-et megyek előre. 1, 2, 3, 4, és ide teszek egy duplát. És innentől kezdve 8 darab rövid pálca és dupla lesz, és a legvégén pedig 4 darab rövid pálcával kell, hogy befejezzük. A végéhez értem a 10. sornak, most 60 darab rövid pálcánknak kell, hogy legyen. Most megyünk megint, viszont most megint elkezdett már ebbe az irányba kicsit hadszögesedni, úgyhogy most megint körbe fogunk menni. Ebben a sorban 66 darab rövid pálcánknak kell lenni, és minden 9. láncszembe fogunk szaporítani. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 és 9. Ezután jön egy dupla. 1, 2, és így megyünk tovább egészen a sor végéig. Az utolsó szembe fogunk szaporítani, és ennek a sornak a végén 66 darab rövid pálcánk lesz. Jó, a végéhez értünk a sornak, és most az utolsó sor fog jönni a feneke részénél. Ugye az előző sorban 9 pálca után, vagy rövid pálca után szaporítottunk, most a 10. után fogunk szaporítani, és ez nekünk a 12. sorunk, vagyis összesen 72 darab rövid pálcával fogjuk zárni a popó részét. Szóval 10 darab rövid pálcával haladunk, de ezt is felezni fogjuk, úgyhogy 1, 2, 3, 4, 5, és csinálunk egy duplát, és innentől kezdve pedig 10 rövid pálca, dupla, 10 rövid pálca, dupla, és a végén 5 darab rövid pálcával kell, hogy befejezzük. Végére értem a sornak, és most pedig fonalat fogunk váltani. Innentől kezdve fölfelé fogunk csak rövid pálcákat, sima rövid pálcákat horgolni. Összesen 14 darab rövid pálcát fogunk készíteni, és ezt úgy fogjuk megtenni, hogy 3 darab ebből, 3 sor világos lila, 1 sor sötét lila, 2 sor világos lila, 1 sor sötét lila, 1 sor világos lila, 1 sor sötét lila, és utána megint 4 sor világos lila, és 1 sor sötét lila. De ezt most azért nem mutatom, mert a számok nem változnak, egyszerűen csak megyünk sorba felfelé. Összesen 16 darab sort kell felfelé haladnunk, és így. De igazából ez csak az én elképzelésem. Ha ezt ti sima, egyszínű fonálból szeretnétek, akkor egyszerűen csak haladunk felfelé annyi sort, amennyit az előbb mondtam, és onnantól kezdve folytatni fogjuk majd a fogyasztással, viszont én most elkészítem ezeket a sorokat, és utána jövök vissza. Elkészültem a 16 sorral, mint mondtam, 3 lila, 3 világos lila, 1 sötét lila, 2 világos lila, 1 sötét lila, 1 világos lila, 1 sötét lila, majd megint 3 világos lila, 1 sötét lila, 2 világos lila és 1 sötét lila. És most megint szint váltottunk, mert marad ugyanez a folyamat, hogy 3, 2 és 1, viszont most elkezdünk fogyasztani. Igazából annyit fog az egész történni, hogy minden egyes sorban először az elejéből, majd innen, erről a részről mindig váltakozva fogunk fogyasztani. Egyszer innen, minden egyes sorban. Most igazából a sorfogyasztást megmutatom, hogy kell csinálni, és onnantól kezdve sima, rövid pálcával fogunk haladni. Szóval a sorfogyasztás az mindig úgy történik, hogy megfelezünk 2 darab láncszemet egymás mellett, ezt és ezt,
és ezeket így összekapcsoljuk. Összehúzzuk így. Ezután meg olyan, mintha egy sima rövid pálcát készítenénk. Ezzel lényegében megtörtént a sorunknak az egy darab egy láncszemes vagy egy rövid pálcás elfogyasztása. Ez annyit eredményez, hogy egy darabbal kevesebb lesz ebben a sorban, amikor majd a végéhez érünk. Így megyünk körbe, minden egyes sorban a színváltogatás megtörténik, és minden egyes sorban most itt fogyasztottam, körbe megyek egészen addig, hogy ide érjek, utána a következő sorban pedig ugyanezt vele szembe fogok. Lényegtelen, hogy hol fogyasztotok, az a lényeg, hogy mindig minden sorban legyen egy láncszem fogyasztás, és így fogunk fölfelé emelni 20 darab sort, és amikor 20 láncszemet fogyasztottunk, utána visszajövök, és megmutatom, hogy utána hogyan lesz tovább. Nem kell megijedni attól, hogyha az eleje nem szép. Jelenleg most nekem sem szép lett az összekapcsolás, de azért, hogyha így egyenesbe rakom, akkor látszik, hogy hol van az összekapcsolt részem, ahol ugye a fonalváltás történt. Ide az elejére fogjuk majd elkészíteni a szakállat, szóval ezt a részt itt teljesen el fogjuk takarni, ezért mondtam azt, hogy nem lényeges, hogy ez most jelenleg itt így néz ki, ugye a többi területen ott pedig nagyon is jól néz ki. De ez természetesen, aki nem csinál színváltást, annak teljesen mindegy, hogy néz ki, mert hogyha te csak teljesen egy színre készítitek, akkor is tökéletesen jól fog mutatni. Szóval most elkészítem a 20 darab sort, ide-oda váltakozva, és amikor megtörtént a 20 darab sorom, akkor vissza fogok jönni, és megmutatom, hogy hogyan megyünk tovább. Befejeztem a 20 sort, most jelenleg ugye így néz ki. A végére pont a sötét lilával kell, hogy befejeződjön, vagy hát ugyebár akinek attól függ, hogy hogyan csinálja. Aki esetleg sima egyszínűvel csinálja, annak meg ugye lényegtelen. A szemszám az teljesen lényegtelen, hogy mennyire jött ki, mert így, hogy megcsináltuk ezt az alapot, innentől kezdve nem fogunk tovább horgolni, ezért nem lényeges, hogy még felfelé hány sort csinálunk, vagy hány sort nem fogunk csinálni, mert marad ez az alap. Ugyanis úgy fogjuk ezt a részt most megcsinálni, hogy ez kész van. Mielőtt nekiálltok tömni, érdemes belevágni egy karikát az aljába, ide lentre, amivel úgymond adtok egy pici, nem baj, hogyha kicsit kisebb, de ezzel adtok az aljának egy enyhe keménységet és merevséget, ugyanúgy, mint a talpának, nem fogjátok tudni utána ilyen csúcsosra, kerekre tömni. Szóval mindenképp érdemes az aljára egy ilyen kerek kartont vágni, és ezt a manót most úgy fogjuk megcsinálni, hogy kész van a teste, és a sapkát is meg fogjuk tömni, a sapka fog rájönni ide, és nem fogunk külön, mint a nagymanónál, ahogy csinálunk rá egy csúcsot, mert úgy gondolom, hogy átgondoltam, és az igazából eléggé fonálpazarlós, mivel megcsinálod a csúcsot, és plusz még rá a sapkát, ezért direktben megcsináljuk rá a sapkát. Most egyszerűen csak tömjük ki, először is beleteszem ezt a kemény kartont ide az aljába. Erre nagyon vigyázzatok, hogy ez alá a karton alá, ide, ez alá ne tudjon fonál menni, mert akkor ugyanúgy ki fog csúcsosodni. Szóval nagyjából helyezd el középen, próbáld meg ezt így leszorítani a kezeddel, és elkezdheted kitömni egységesen minden irányba. A lényeg az, hogy először körkörösen megtömöm, hogy a fala az teljesen egységes legyen. Az sem érdemes túltömni, mert akkor nem lesz szép a formája. Érdemes arra figyelni, hogy azért próbáljunk meg nem egyik oldalon túltömni, hanem minden irányba ugyanakkor a darabot venni a tömőanyagunkból, és látjátok így, próbáljuk meg azért egységesen kör alakot kialakítani. Jó, igazából azt gondolom, hogy a tömésre túlságosan nem lényeges, hogy most hogyan csinálja, de ezt csak így jó tanácsként mondtam. Kinek milyen van otthon, én annól régen, megmondom őszintén, amikor még nem volt vattám, akkor papírzsepivel tömtem. De felhasználtam már anyagdarabot is, meg nem tudom, amitek van, bármivel lehet, akár mit tudom én, egy puha, levágott anyagdarabbal is meg lehet tömni. Igazából most jelenleg nekem antiallergén szivacsom van, mert korábban csináltam megrendelésekre dolgokat, és úgy voltam vele, hogyha azért kisbabának kell adni ilyesmit, nem igazán szeretném, hogy ez allergizáljon.
és azért úgy gondoltam, hogy inkább utána járok, és beszerzek ilyen szivacsot. Ezt Pesten vettem, de megmondom őszintén, hogy nem tudom már hol, mert körülbelül 10 évvel ezelőtti, és azt szoktam csinálni, hogyha itthon elkészül valami, amire már nincs szükségük a gyerekeknek, és már abszolút nem használják, akkor a benne lévő anyagot, mármint itt most a tömőanyagra gondolok, akár egy vart párnánál, vagy bárminél is, a benne lévő anyagot előszeretettel szeretem újra hasznosítani, hogy ne vesszen kárba. Jó. Hát igazából nagyjából így meg vagyunk, és idehoztam a kezeket is hozzá, hogy lássuk. Teljesen a tetejéig kell tömni, az nagyon fontos. Ki fog lógni a tömőanyag, de nem kell ettől aggódni, mivel hogy majd amikor jön a sapka is ugyanúgy alulról meg lesz tömve, és a kettő így együtt találkozni fog. Így emiatt igazából nincs jelentősége annak, hogy most itt a tömőanyagunk kilóg vagy nem lóg. És látjátok, én ezért szeretek alulra ilyesmit tenni, amikor azt szeretném, hogy az alsó felület az egyenes maradjon, mert ha most ezt úgy hagyom, hogy nincs benne semmi, akkor ez az anyag, ez így elkezd így kifelé dudorodni, és még igazából normális lábot sem lehet neki csinálni, meg semmit. Ezért én mindig szeretek ilyen megoldásokat kitalálni, amivel úgymond a saját munkámat is segítem, és majd utána, amikor jön hozzá a láb, akkor az majd segíteni fog azon, hogy nagyon-nagyon jól mutasson a láb rajta. Na szóval ennyi a tömés most egyelőre, majd amikor jön a sapka, akkor még úgyis tömni fogok bele, csak igazából most az úgy gondolom, hogy úgyis csak kiesne. Úgyhogy majd azzal együtt még tömni fogjuk, és most szeretném megmutatni, hogy milyen, hogyha rákerül a kéz majd. Szóval a keze az ide fog jönni, ehhez a peremhez fogjuk kötni, és ugye ide jön a szívecske az elejéhez. Úgyhogy ha úgy gondoljátok, hogy a kezén szeretnétek még, hogy hosszabb legyen, és hogy jobban lelógjon, azért nem szükséges, hogy jobban lelógjon, mert jön a szakál, és a szakál fölé fog jönni a kéz. Szóval igazából, hogyha a szakál alatti itt akarjátok majd bekötni, mert innen néz ki jobban, akkor azt is megtehetitek nyugodtan. És még egy kérdésem lenne, hogy szeretnétek, hogy a láb állós legyen, mert meg tudjuk oldani azzal is, mondjuk ehhez a testhez ez a láb elég kicsike, de simán meg lehet oldani, mert hogyha van otthon, szerintem állósba is nagyon-nagyon jól mutat, vagy egyszerűen csak lógós legyen. Mind a kettővel nagyon jó, én nekem mondjuk jobban tetszenek az állós manók, de ezt nektek kell eldönteni, hogy ti hogyan szeretnétek, és akkor majd légy szíves írjátok meg, és úgy fogjuk befejezni. Szóval, hogyha állósra szeretnétek a lábakat, akkor egyszerűen lehet kapni, tudjátok, ezeket a műanyag csöveket, aminek körülbelül olyan, mint a PVC cső, csak ez kemény, nagyon kemény és nem gumis, és abból levágunk egy darabot, azt körbe tekerjük szivacsal, és egyszerűen ide beledugjuk ebbe a lábba, még hogyha nem is tekerjük körbe szivacsal, csak simán beledugjuk, akkor is jobb, mert ugyanúgy ad a lábnak egy kemény, tartós merevséget, ami ezt a teljes testet meg fogja tudni nekünk tartani. Nem mondom, hogy 100%-osan meg fog állni, mert azért azt valljuk be, hogy a láb eléggé icipicike lett, de szerintem ad neki egy olyan tartást, hogyha mondjuk neki támasztjuk a karácsonyfa alá, vagy bárhol a falnak, az így meg fogja tudni tartani. De ezt mondom, döntsétek el ti. Szóval ez lett volna a teste. A következő, amivel megyünk tovább, az a szakálrészles és az orra. Azt egy videóba fogom felvenni, mert az orra az nagyon rövid, a szakál az ugye kicsit hosszabb, így a kettő majd kiegészíti egymást, és az utolsó folyamat, ami jön, az pedig majd a sapkája lesz. Köszönöm, hogy velem tartottatok, remélem, hogy sikerül megcsinálnotok, és ettől a résztől mondom, ettől ne tartsatok, hogy itt hátul, hogy látjátok, az enyém is milyen csúnya, hogy itt hogy kapcsolódik össze, mert a szakál úgyis le fog lógni egészen idáig, szóval ezt a részt itt teljesen el fogja nekünk takarni, és így nem fog egyáltalán látszódni az, hogy mi is van ott. Na, tömőanyag kijött. Hogy mi is van ott, vagy hogy is néz ki. Ennél most tényleg nem lényeges. Vannak rá módszerek, hogy szépen legyen, de most őszintén én se figyeltem erre oda, mert úgyis takarásban lesz az egész, a hátsó oldalán meg nem fog látszódni, hogy hogy néz ki. Szóval köszönöm, hogy itt voltatok, ha úgy gondolod, hogy szeretnéd elkészíteni még a manót, még mindig van lehetőséged rá, hogy csatlakozz, mert még nem vagyunk teljesen kész, még jönni fog 2 videó a befejezésig, és
Hát kövessd be a csatornát, hogyha van kedved, lájkold a videót, és írd meg, légy szíves akkor kommentben, hogy hogyan szeretnéd látni a lábát. Egyenesen álljon rajta, vagy pedig csak egyszerűen lógós legyen. Igazából elmondtam, hogy kell, szóval ha innentől kezdve szeretnétek ti magatok megvalósítani, arra is van lehetőség, ez mindenkinek adott dolog, úgyhogy ennyi lett volna. Köszönöm szépen, szép napot nektek, sziasztok!